Szevasztok srácok, mindenkinek nagyon boldog keddet kívánok. Azért van ma keddeni stream, mert a Hogwarts Legacy-val játszunk, és azért játszunk a Hogwarts Legacy-val, mert tök jó. Avada Kedavra, mondja Gebola, szia Gebola, szia Anglipapa, szia Skandi, szia Wolverine, sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit még egyszer. Tehát ez egy random stream, mert tudjátok, hogy ha vannak érdekes játékok, amikkel lehet játszani, akkor van keddeni stream, főszabály szerint egyébként csak hétfő, szerda és péntek, de mivel ez egy jó játék, ezért úgy döntöttem, hogy miért ne folytathatnánk, úgyhogy én rá is nyomok a folytatásra, és majd úgyis majd miközben streamelek, beszélgetünk meg ilyesmi, de nézzük meg. Nézzük meg, hogy hogyan folytatódik a történet. Van játéksúgó a játékhoz, az szuper. Majd kár, hogy nem írja ki nekünk hogy mit, hogy kell csinálni. Ennyi pénzért játszani kell vele, ez igaz. Ez igaz. Itt a 6-os szintű karakterünk, oda nézzetek a Wuzzaby bácsi, nem is láttam, hogy van ilyen karakterválasztó menü. Egészen érdekes egyébként, jól néz ki a kisebb helyes arcú srácunk, ott egy cikesz. De sajnos nincs Quidditch a játékban. Pedig de jó lett volna. Mi a message of day? Semmi. Kontinuitás. Nem mered ma kijátszani. Amúgy ki lehet? Hány órát hosszú a játék? Mondjátok, hogy nem 10 óra. Elvitted volna az asszonyt vacsizni. Nem jön ez el. De egyébként eljönne. Alkalmakkor szoktunk elmenni vacsizni egyébként, ilyen költséghatékony módon. Jött egy e-mailem. Küldött egy e-mailt valaki. Valamit megtalált a dobozban, amit találtunk úgyhogy ezt megnézzük. Sok idő az fix. Tehát akkor nem 10 órás a játék, jó? Onnak örülnék. Mert elolvastam ezt a mailt. Ja, tényleg olyan, mintha e-mail lenne. És úgy jövünk a srácok mellett. Nyíki. Na szóval, hol is tartottunk a legutóbb? Ja igen. A kis faluban megtámadtak minket a trollok, akik megpróbáltak egyébként figyelmet elterelni. De nem sikerült nekik. Nagyon jól néz ki egyébként. Továbbra is azt tudom nektek mondani, hogy a belső építészete fantasztikus a játéknak. Tehát továbbra is azt tartom, hogy valószínűleg a fejlesztési idő egy óriási részét a grafikus munka tehette ki, mert ha megnézitek, akkor így minden nagyon szépen meg van csinálva, még illeszkednek is a dolgok. Nem lehetett egyszer egyébként ezt a játékot lefejleszteni, tehát itt mindennek mágikusan kell működnie. Tehát egy ajtó nem nyílhat csak úgy ki. Meg egy kép nem lehet csak úgy rajta a falon, hanem a képeknek mozogni kell. Leszámítva ezt, ami nem mozog. Ez mondjuk igen. Hallottam, hogy csilingel itt valami. Nagyon jó. Plusz 80 XP, level 7-re fel is ugrottunk. Úgy jönnek itt az XP-k, srácok, hát Exteriont 2 stream alatt utolérem, ő azt mondta 25-ös szintű. Csend. Az mi? Ja, hogy ott épül ki a textúra. Ja, hogy így oldották meg ezt a sok részletességet. Nézzetek csak. Vagy az egy varázslépcső. Varázslépcső. Gyere ide. Nem, ez biztos egy varázslépcső, és nem a textúra dolgozódik ki el lassan. Igen, itt épül alattunk a lépcső, látjátok? Úgyhogy ez tök jó. Azért adtak 1 pontot a játékra, mert nagyon gonosz a Harry Potter írója a nő, vagy igen, a nő szerint. What are you up to now? Gebola. Tudtunk mi kastélyt építeni még régebben. Biztos voltatok az Egrivárban, nem tudom, hogy a te idődben hoztak-e titeket itt a Egrivárban, de az nagyon jól össze van rakva. Nekem az nagyon tetszik egyébként.
Általában egyébként az országból szinte mindenkit elhoznak az Egrivárba. Kb. Minden ember megfordul itt. Először kisiskolás korában az Egrivárba, aztán eljönnek a szépasszony völgybe bebaszni. És aztán meglepődnek, hogy annak ilyen erős a bor. Voltunk szép nagyon. Na, mondom én, tudtunk mi régebben várat építeni. Ez a slendriánság nem tudom mikor érte utol szép kis hazánkat, de nagyon szép kis várakat tudtunk építeni régebben. Az allergeszek, nem hiszem, hogy felugranak. Pécsről is találkoztam már itt kisdiákokkal. Jól összehánytak mindent. Na. Ja, ezt ki kell nyitni. Meg akartam nézni, milyen gírt vettem föl. Gír. Gír. Outfitet vettem föl? Aha. Oda nézzél. Mindjárt nem mindegy. És a fürdőköntös helyett nem lehetne valami mást, ami... Igen. Meg kéne változtatni ennek a kinézetét, mert nem tetszik ez a köntös. Ez jó lesz, ez az eredeti kis koszos ruhánk. Tegnap azt mondtam, hogy nem jó, de jó ez. Tökéletes. Jaj, de szép. Jó kis egri bikavér, igen. Szeretik nagyon. Én annyira nem csípem egyébként, hát szerintem tehát jó, meg minden, tehát biztos jó, csak én egyáltalán vagyok boros. Sokkal inkább sörös vagyok. Kár, hogy Eger nem egy ilyen sörváros, tudjátok, akkor ezt nagyon tudnám élvezni. De hát itt a lankák miatt a szőlőt tudják jól megtermeszteni, úgyhogy... Hát így maradt a szőlő. Egriesebb modva szöllej. Itt valami komoly zenei koncert megy. Most nem akarok hülyeséget mondani, mit hallottam. Mozartra tippelek, de nem biztos, hogy ez Mozart volt, és hogyha nem az volt, akkor mindenkitől elnézést kérek. Micsoda iroda ez? De jól néz ki. Wait. Jéger tojáslikör sztorit még nem hallottátok? Hú. Hát nem is valami guszti. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. Hmm. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam,
taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. The Locket Secrets. Oké. Revelio. Itt semmi nincs. Szia, Julian. Hatalmas terület lehet majd bejárni. Brutál. És milyen nehéz megszerezni az achievementeket. Vagy a trófeákat. Te már biztos utána néztél, Wolverine. Szia, Exterion, én is kívánok. Igaz, hogy itt tolják a képedbe a cerkás lányokat? Nem igaz, Gebola. Nem igaz. Tegnap találkoztunk egy transz nevű karakterrel. Ez a karakter, ez lényegében egy női skin, és férfi hangon beszél. Tehát nem annyira brutál, tehát ne arra gondolj, hogy itt ilyen papagájnak van felöltözve, elnézést, tehát hogy színes ruhában van felöltözve, hanem ennyi, tehát egy női skinben egy férfi hang szólalt meg. Tisztelegnek nekem a szobrok, most már biztos vagyok benne. Ha visszajövök, nem csinálják, de amúgy most már észrevettem. Ez mi? Ezt eddig nem láttam, hogy itt üldözi egymást egy szellem. Akkor majd meg se veszem. Vedd meg nyugodtan. Vedd meg nyugodtan, Gebola. Bár én megértem, hogy próbálod a költségeket csökkenteni. Én is próbálom, ahol csak tudom, de nagyon nehéz. Most éppen Zeldás amibókat próbáltam nézegetni, és megpróbáltam magam rávenni, hogy ne impulzus vásároljak, és képzeljétek el, sikerült megállnom. De egy centim múlott. Már ott remegett a kezem a kosárba tesz gombon, de aztán úgy döntöttem, hogy nem. Nem. Mert lesznek a Zeldához amibók, és lehet, hogy majd a farkaska is működni fog az amibóval, az lesz a legkirályabb, de majd ezt még megnézzük. Még nem biztos, nem erősítette meg a Nintendo. Cső. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignment. Nagyon sok mindent kell megcsinálni érte. You are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Viszont én láttam, Gebola, hogy nyomattad a maffia cuccos, tehát hogy a felújított maffiát, amit most adtak PS Plus-ba. Én azt egyébként, hát még ha nem kapottál, akkor valószínűleg azért nem játszod végig. De azt egyébként nagyon erőteljesen tudom neked javasolni, az egy isteni játék. Nem tudom, hogy a régivel játszottál-e, de az nagyon jó egyébként, úgyhogy még azzal jól le lehet lenni. Ott a Mass Effect Legendary Edition, szintén PlayStation Plus-ban, azzal 100 000 évig el lehet lenni. Most ott van a Jedi Fallen Order, ami nekem az egyik ős kedvenc játékom. Szintén ingyen PS Plus-ban. Szóval azért van egy-kettő tök jó dolog. Vagy amit a múltkor streameltem. Ja, de nincs géped a Medieval Dynasty-hez, mert azt hiszem az nincs PlayStation-on, az csak Xboxon van, meg PC-n. Már kipörgetted a régivel, nem nyomtad. Oh. Akkor Max annyit neked... Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only one time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the meek. Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. Idegesítő. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm.
It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swing! I'll get you for this! Szia, Jani! Jó, hogy akkor ezzel többször is lehet majd találkozni, ha már ennyire utálod, Gebola. Vagy micsoda, Angi papa, bocsánat. Egyel föntebb olvastam. Glad you could make it. Lucan's just over there. Accio. Reparo. Revelio. Valamit ezzel lehet csinálni. Accio. Levioso. Ah! Szépen szedegetem össze a collectibles-öket, bár szerintem korán sem annyit, mint amennyit lehetne. Ez egy óratorony, a Clock Tower. De menő páncélok vannak itt. Ez mi? Chest. 65 wupi. Jó. Beszélgessünk a fiúval. Csubi? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Szia, Zoltán! Húszkáért láttad neten? 20k az nem rossz egyébként. Az árkádban lehet venni? Szokott lenni ott kirakva? Jó, legyünk normálisak. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Képzeljétek el, hogy a Play Store megszűnt teljesen, és az összes Play Store-t megvette a konzolvilág, úgyhogy már nem lesz többet Play Store, csak konzolvilág. És egyébként az a durva, hogy a Play Store az alapvetően a Best Buy-ban volt, tehát az volt egy közös cég, és egyszerűen nem. Történt egy ilyen üzleti megfontolás, és eladták az összes Play Store-t a konzolvilágnak, úgyhogy nem lesz több Play Store, megszűnt a honlapjuk is a francba, ott ki is van írva, úgyhogy maradt a konzolvilág meg a Best Buy-t Magyarországon kb. Így üzletszerűleg, akiktől lehet vásárolni. Javítsatok ki, ha van ezen kívül még más, de szerintem a Best Buy-t és a konzol világon kívül nincs más üzlet, ahol lehet venni játékot. Jó, most mit tudom én, ilyen kisebb cégeket ne említsetek, csak ilyen nagyobb bolt hálózatra gondolok. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. MediaMarkt, aha. MediaMarktban szoktak lenni jó leárazások. Ott múltkor láttam nagyon olcsón Series-est. Azt hiszem, hogy 109 000 forint volt összesen. There goes my wager. Stupid one. Fringo. It's not It's also Potato. Stupid one. You're better than that. It's not Fringo. Victory! Some big hits, that right? PS2 60. Nice work.
Sebastian wasn't wrong about Kid. 260. There's strong Majdnem competition 100-assal több, mint amennyire én vettem még and you could be the next 2021 champion. márciusában. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Köszi. Cuki Hope to see vagy. you back here again. Aha. 2 is kell nyerni. Glad you're back. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Mondjuk azt tudom, hogy a Sony emelt is rajta, tehát volt is bejelentve, meg most ugye a Nintendo is emel, mire mindenki emel. Kíváncsi leszek. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Érdekes, hogy például Nintendo Elite Controllert láttam. Sebastian Salo, Nasai Onai. Legyen Sebastian. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Nintendo Elite Controllert láttam egészen jó áron. Apologies in advance. Érdekes, hogy a kiegészítőknek meg némelyiknek lement az ára. Adept Round. Én csöccpelt nem lehet rájuk használni egyébként az emberekre, akikkel harcolunk? Tehát az L1, R2, R1, tehát R1, R2? Bocsánat, R1, L1. Kombóval? Most nekem nem adta be sehogy sem. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. $800,000-ből 500 lenne ugyanaz. Az mondjuk sok. Igen, az 300,000 bukó, az már sok. Enemigbre tudod, rájuk nem. Oké, köszönöm. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Yes. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Accio. Aha. Ez most mi volt? Miért mellé lőttél? Érdekes, hogy elveszíti a targetet.
Aha. Kombinációk. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Target lock, nincs target lock bekapcsolva. Mindjárt megnézek gyorsan valamit a settingsben is. Jó. Assignment's all finished. Azon gondolkoztam, hogy van-e esetleg nekem lehetőségem egy autolokra, de mindegy akkor, ha nincs, ez nem gond. Olyan, mintha nyomnád az L1-et lövés közben. Nyomnám az L1-et lövés közben. Pedig amúgy nem. Pedig amúgy nem, de majd lehet, majd figyelek rá. Lehetséges, hogy valami fura anomália van egyébként. Néha az irányítás kicsit furcsa, olyan érzésem van, mintha egy nagyon picit darabos lenne néha, de ez amúgy nem mindig, tehát nem érzem amúgy összességében annak, csak mintha néha olyan tudjátok, mintha olyan nehézkes lenne, olyan ólomnehéz lenne a karakter bizonyos helyszínekre, vagy nézetekre így ráállítani. De ez érdekes, hogy amúgy nem mindig jön elő. Tehát például amikor a goblinok, vagy a trollokkal harcoltunk, akkor éreztem még ezt. Hello? Hello, Coca-Cola? Zenobia. What did you need help with? I need someone to collect my gobstones that have been hidden in very high places all over the school. Melyik, amivel célzol? Én az R3-at, tehát tudjátok, a sticket nyomom le. L2-vel célzol? Aha, tényleg? Ne. Bocs. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. Célzóvizet meg kell innia. Today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Igen. New spell unlocked. Good work. És akkor most van az a helyzet, hogy ugye most már valamit innen ki kéne tenni, nem? Aha! Igen. Valaminek a helyére ezt ide be kéne dobni. Fú. De ez mit csinál? Ez csak meggyújt valamit. Fire spell. Hát srácok, én ezt nem tartom egy nagy varázslatnak amúgy. Mit tudom én, ez nem... Nem fogom lecserélni ezeket, hát ez mind kell a puzzle-ök megoldásához, ez meg csak annyi, hogy meggyújtok vele egy ellenfelet, nem? Ja, muszáj. Ja. Jó, akkor tegyük be ennek a helyére. Jó, akkor a világítást kivettük. PC-n a jobb klik néha jobb, mint az autotarget. Aha.
Ha harc közben akarsz célpontot váltani, akkor a bal stickkel átnézel rá. Fejlesztve jó lesz, mert hogy ezeket lehet fejleszteni? Incendio. You're getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Incendio. Ezt én gyújtottam itt meg? Ha, ezt én. Én gyújtottam meg. Folyamatosan cserélgetni kell a varázslatokat, szokj hozzá. Jó, az egész játék végéig ezt a 4-et kell majd itt kombinálnom? Ó, és mennyi van? Ó, shit. De remélem, hogy ez azért nem így van. Én azt a talentet megbántam. Milyen talentről beszéltek amúgy? Ami itt van? Ja, ott vagy talent, csak hogy még nekem az nem nyílt meg. Már megnyílik. Lesz 4x4 sorod. Ezek nagyon tetszenek nekem. Tök jó. Na, az jó mondjuk, hogyha lesz 4x4 sor. Na. És a könyveket nem tudom meggyújtani? De. És el is égtek. De jó. Tök jó. Egy kis középkori könyvégetés. 4 sorod, 4 slottal. Tehát, hogyha legyom az R2-t, akkor ugye megkapom a 4 slotot, ahogy most is látjátok, és akkor ebben a slotban tudok választani egy másik ugyanilyen 4-esre, nem? Erre gondolsz? Tanárkamu idézete. Ja. Megvárjuk a tanárbát. Illetve a profot, bocsánat. Itt a szőnyegen ülve. Van egyébként a játékban éj-napszakváltozás? Ott vagy wait. Advance time from day to night. Van. Lesz 4 gyémántod, van. Oké. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Oh. Hát rend a lelke mindennek. Is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Jó. Beszélünk Sebastiannal. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Ó, ha ezt röviden lenyomom, akkor mutatja nekem az utat. De jó, ezt eddig nem láttam. Mennyit kell futkosni bakkelit jobbra-balra? Hali? Sebastian, there you are. I was hoping to see you.
I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock. Tudsz teleportálni is. Igen, csak nem akarok így elrohanni, hát ha találok útközben, tudjátok, érdekességet vagy ilyesmit. Próbálok egyelőre még nem fast travel-ölgetni. Még most nagyon az elején vagyunk a játéknak, itt még sok a felfedezni való. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books, so do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Mi lesz, elkapnak? What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt, but a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Őt már láthattuk egyébként. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Ó, és automatice ide rak. Revelio. Mögöttem csiringelt valami. Lehet, hogy itt van fölöttem. Ha? Oh, shit. Majd akkor legközelebb. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Hoppáka! Ne fordulj meg! Jézus Mária, miért fordultál meg? Oké, akkor most... igen. Jaj, de jó! Lehet sneaky bitchnek lenni. Ó, de ő lehet sneakelni. Akkor tegyük már ezt a tűzgyújtás helyére, mert ez nekem úgyse kell. Varázsoljuk ezt magunkra. Quest failure. Ajaj. Adrien, szia! Titkokamrás WC-t megtaláltad? I shall pretend I cannot see you. Forbidden Forest nagyon jó. Gebora, nagyon nehéz lesz neked megállni, hogy ne vedd meg a játékot. Én nem is tudom azt, hogy fogod tudni megállni. Főleg, hogy nézed egy streamet. Inkább ne is nézd a streamet. Skyrim Sneak Archer Walkthrough, igen. Hú, az de jó kis gameplay egyébként. Mindig is imádtam benne sneakelni.
Most volt 2 éves a csatorna, igen, John Lirin. Így van, így van. Írtam is róla egy hosszabb összegzőt ide a YouTube bejegyzésekbe. Vagy nem tudom, hogy azzal kapcsolatban kérdezed-e. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Aloha Mora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Aloha Mora charm. Oh. Van egy anti-lockpick varázslat a dolgon. Repül az idő bizony, Julian. Hajjaj. De még hogy. Azt a mindenit neki. Nagyon repül az idő. Is someone there? The key. Here it is. Jaj. Nem, elfelejtette. Jó. És mire mondod egyébként, hogy ez az én varázslatom irány a női ez... Hogy mire mondod, Exterior, hogy lőjem mögé, oda kell mögé lőni az L2-R2 kombóval. Ja, és akkor elfordul máshova? Ezt kipróbálom. Igazad van. Figyelemelterelés, igazad van. Köszönöm a tippet. Köszönöm a tippet. Igazad van. That wasn't so difficult after all. How to find that book. Jó, ehhez most megvolt nekünk a kulcs. Ott egy chest. Azt azért nyissuk ki. Volt benne 47 whoop-yupi. Várjátok egy pillanatot, mert én úgy emlékszem, hogy ott is ott hagytam egy chestet, és azt meg nem szeret... Igen, ott van. Oh shit, nem tudok érte visszamenni. Jó, mindegy. Bár 15 másodperc még akár elég is lehet arra, hogy kinyissam. Gyorsan. Aha. Volt benne egy barna kesztyű, azt mindjárt fel is csapjuk. Az a baj, hogy mindig ezt nyitom meg, pedig innen egyszerűbb elérni a geart. Gear. Itt. Nézzük a kesztyűt. 15 offense. Hogy néz ki? Ó, nagyon kis tutkó barna kesztyű. Szuper. Visszaenged majd egyébként. Össze tudsz szedni mindent. Oké. Akkor most nem kell ezen killódni. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's from twice. Never judge a tone by its cover, I say. Aha, és akkor most tanuljuk meg azt, amit Exterior is mondott. Ghost. Don't let her see. Aha, és most kell elterelni a figyelmét. Mert hogy a szellemek mellett nem lehet csak úgy elsúnyulni ám. Mert hogy ők látják. Aha. Ötletes. Oké. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic.
Ezt ki kéne próbálni. Ezt a chestet. Így, hogyha nem lát a szem. 500. Így ezt ki lehet nyitni, ha nem lát. Ezt mondtátok a múltkori streamben. Ó, de király. És ilyen chestből is van, vagy 2000. Ezzel mit is csináltam? Aha, ezt. És tök jó, hogyha sunyolunk, akkor még a varázsigéket is suttogva mondja ki. Jó, hogy erre figyeltek, hogy nem itt ordítozunk. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Sándor, semmi gond, hogy megkérdezed. Hugrabugos vagyok. Hufflepuff. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Ezt össze kell rakni reparóval. Na, ez vagy allergia, vagy sikerült összeszednem valamit. Ez olyan, mint a Dark Souls-ból az armor. Tudjátok, a visszatérő hagymalovag armor. Aki régi Dark Souls-os, az tudja, miről beszélek. Igen, egy heal poti. Huffle for life. Na, örülök. Hogy nem Mardekár lett. Van a játékhoz csomagkapcsolva, illetve nem csomagkapcsolva, hanem egy ilyen Wizarding School. Van egy honlap a Discord szerverünkre, ki is linkeltem. És ott meg lehet csinálni, ahol előre úgymond egy ilyen kis tök aranyos történetben megalkothatod a saját karaktered. És akkor ott a döntéseim következtében az jött ki, hogy hugrabugos legyek. Úgyhogy ezért nem Mardekár. Persze választhattam volna a Mardekár, csak úgy döntöttem, hogy ha már ez jött ki eredményként, akkor főszabály szerint ragaszkodom ahhoz, amit megjósoltak, úgyhogy legyen Hufflepuff. Ez a otthon akarok maradni és játszani vírus. Lehet. Quidditch uniform. Ezt is megnézzük. Tényleg igazatok volt, hogy 3 percenként váltogatom a gírem, úgyhogy fölösleges gírt vásárolni. És ez egy legendary item. 14 defense. De hülyén néz ki. Ó, na mindegy, jó van, legyen ez. Tudom, hogy lehet a skinjét változtatni, de mindegy, akkor maradjon ez. Maximum akkor lehet, hogy a cloaknak... Várjunk, mert szereztünk új... Vagy a robe, bocsánat, nem cloak. Igen, ez van most eltakarva. Jó, mindegy, akkor legyen így. A Hufflepuffosoknak milyen erényük jó? Fú, ezt ha 10 évvel ezelőtt kérdezted volna, tudtam volna rá válaszolni így. Az a baj, hogy nagyon régen olvastam már a könyveket. Meg nem mondom neked. Nem tudom neked megmondani. Most nem tudnék elmondani olyan dolgot, ami kifejezetten rájuk jellemző. Tehát valahogy még a holló hát is jobban a fejemben van, a Mardekár nyilván, hát a
A Gryffindorról meg nem is beszélünk, de hogy lojálisak, azt mondják. Szorgalmasok. Na. Mi vagyunk a jó gyerekek. Reparo nem. Ez egy titkos járat? Nem? Ha ott kell valamit csinálni. Ó, fel kellett ébreszteni. Másban nem fér be felvett. Igen, ez a büfészak. Ők a munkásosztály. Shit, bitch. Au! Tényleg lehet hozzájuk vagdosni cuccokat. De mintha nem hittem volna el. Ha így lehet tölteni az Ancient Magic Meter-t. Oké. És kaptunk még egy achievementet is, illetve trófát. Egyébként már vannak pár, akik végigvitték a játékot, csak szólok. És már platinázzák is egy csomóan. And you are dead. Mit dobott? Ez mi? Ha? Ide lehet húzni talán? Nem. Hogy szerzed meg azt ott? Figyelted te is. Azért az már durva, srácok. De hogy utána, miután kipörgetik a Harry Potter, tehát a Hogwarts Legacy-t, hogy utána mit csinálnak? Mennek csézni vissza, vagy mi? Hogy itt haladni kell. De szépen tükröződik a márványpadlón a minden. Lesz nagyobb, mint a Hogwarts Legacy, Sándor. Csak ez szerintem olyan lesz, mint a tavalyi Elden Ring, hogy például a Game Awards-on biztos vagyok benne, hogy előkelő helyen fog végezni. Lehet, hogy évjátéka is lesz belőle. Lesznek nagyobb volumenű címek. És lehet, tudom, hogy ahogy írtam is, ez nem egy Nintendós nemzet, a magyar. De a Tears of Kingdom szerintem az nagyon-nagyon erőre fog jönni. A Spider-Man 2 az szintén, ugye a Sony-nak az egyetlen nagy címe idén. A Jedi Survivor szerintem egy jó játék lesz. Úgyhogy hát abban nem vagyok benne biztos, hogy nem lesz nála nagyobb idén. Szerintem úgy is fogalmazhatnék, hogy lesznek olyan jó címek, mint ez. Nearly there. Best keep my wits about me. AC-t is várod. Az se hülyeség egyébként. Mennek vissza a Lego Harry Potterezni, az is jó lehet tényleg. Gyorsan kipörgetik a Hogwarts Legacy-t, aztán go vissza Harry Potterre, vagy igen, legózni. 11 offense. Fúj, de rosszul néz ki. Jaj. Azonnal eltüntetjük, hogy ne látszódjon.
Fejesünk meg még nincsen. Innen jöttem. Engem az piszkál, hogy oda hogy lehet menni. Oda. Véletlenül megnyomtam a kört. Várjál? Ott valami történik. Látlak. Látlak. Így lehet ide jönni. Szerencsére hamarabb rájöttem, mint ahogy Angi papa beírta. Ez névi büszkeséggel eltölt, de azért köszönöm szépen a segítséget. Szereztünk újabb szemüveget. Nézzük, hogy néz ki. Nem tetszik. Attól függetlenül rajtunk marad, csak elrejtem a skinjét. %5-ban vagyok a challenge-ekben egyébként, srácok, tehát az így. Jó, hát el lehet lenni a játékban, mondtátok is, hogy is fogalmaztatok? Markolóval lehet a játékba pakolni az időt? De hülye vagyok, nem ezt kellett volna csinálni. Nem! Az jó. Rövidítés. És akkor a másikat is meg lehet így szerezni, igaz? Sajnos muszáj vagyok visszamenni és megcsinálni. Előre is elnézést mindenkitől. Ott van pedig a mechanik. Oda látom. Mégsem jön föl. Miért? Vagy másik ilyenbe bele kellene lőni? Nem jön föl ilyen mechanik sehonnan. Jó, mindegy, akkor ezt majd valamikor máskor megszerezzük. Most ebben sokkal több energiát már nem teszek bele, mint amennyit érdemel a dolog. Már voltam, és akkor mehetünk erre tovább. Itt lesz egy fight. Jöhettek. Ó, hogy ennek ekkora range-a van. Oh, goddammit. Menj onnan. Jó. Jók vagyunk.
Jó, egyébként le is vitték a HP. Ó, de így visszatöltődik a HP. Ó, hát ez nem egy ilyen... Nem annyira komoly egyébként. Így, hogy visszatöltődik. Azt hittem, hogy nekem kell majd visszatöltögetni. Bár megmondom nektek őszintén, hogy a God of War Ragnarök után, amit végigvittem legnehezebb fokozatba, kicsit megfogadtam, hogy úristen, tehát most egy ideig megpróbálok finomabban játszani a játékokkal, mert az nagyon kemény volt. Rossz helyen keresed. Hello papi, szia József! PS5-re egészen biztosan nem lehetséges, József. A játékhoz pedig létezik magyar felirat Google fordítós. Én úgy tudom. Amiben nem sok hálát fogsz találni. Bár mit tudom én? Még az is lehet, hogy ez jó. Nem láttam végül is, hogy milyen minőségű. Ó! Középkor. Menjél már, ez milyen jól néz ki. Ha! Wow! You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. Oh. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Ja, akár Morhedi vajá, igen. Igen, akár odáig is visszaugorhatunk. Sneaking in the restricted
restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. No. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Ó, és kiáll mellettünk. Sebastian, what will your uncle say? Revelio. 260 XP. Megszereztük, amiért jöttünk, tehát ez nem gond. De a végén szegényt elkapták. Mehetünk vissza a profhoz. Itt van egy chest, amit még gyorsan fel akarok venni. Át kéne mennem a tűzön? Hogyan? Nem tudom onnan nem tudom eloltani. Speech level up, igen. De most a Snake Scare-re gyúrunk. Revelio. Tüzet nem lehet eloltani valahogy, srácok? Ja, de várjunk, éjszaka nem szabad szaladozni. Akkor bujkáljunk, nem? Revelio. Glacióért király kiáltana. Aha. Glacius? Ez lenne? Amit te mondtál? Hogy fagyasztunk? Revelio. Aha. És voltam még kint éjszaka, de hangulatos így is. Megszerzed és lefagyasztod, oké. Oké. És egyébként Zoltán, te a könyvekre emlékszel leginkább, vagy a filmekre? Miből maradt meg ez a lexikális tudás neked a Harry Potterből? Mert én egyébként szinte maximálisan csak a könyvekre emlékszem valamennyire. A filmek olyan nagyon mély benyomást nem tettek rám. Bár jók voltak, szó se róla, minőségi darabok voltak a filmek. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ja, a régi Harry Potter játékból. Aha. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look.
dear. Some of these pages seem to be missing. Kiszaggatták a lapokat. Someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. És még a main questeké is van challenge. Kaptunk egy e-mailt, illetve egy mailt. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to meet outside of the castle. Okay. Aha. Igen. És ehhez ez a legközelebbi. Travel. Jó, hogy most ezt akarja nekem megmutatni. Oh shit! Bocsánat, tehát akkor rohadt nagy a map. Hát ezt még egyszer meg kell néznem. Mindenképpen meg akarok nézni még egy órát. Map. Sorry. Na most már oda tudok menni? Most már oda tudok menni. Van reparónk egyébként. Ez megvan. És azok drága dolgok, Zoltán. Én megértem.
De nézd, az fontosabb, hogy az meg legyen. Pláne, hogyha foglalkozol ilyesmivel. Úgyhogy ez meg várhat. Lehet, hogy mire majd oda jutsz, hogy ez kerül sorra, addigra meg már ez le lesz akciózva. Az egy drága hobbi, igen. Az egy drága hobbi. Ha meg nem hobbi, akkor meg muszáj. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to... The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Aranyos a tanárnő, így van. Bocsánat, az orrfújáskor kikapcsoltam. Köszi, hogy szóltál. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Nem, nálam volt, csak orrfújáshoz lekapcsoltam a mikrofont, hogy ne hallgassátok, hogy itt trombitálok. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Ja, és itt lehet majd kertészkedni?
És ez real time megy. Lehet adni hozzá trágyát is. Well done! Once it can be harvested, your destiny will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about És már tudunk belőle HP potit csinálni. What say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hozzá bejáratok órára? Aranyos tényleg egyébként. Normális. Abszolút. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Nice work in defense against the dark. De jól néz ki ez is, srácok, milyen jól meg lett csinálva. Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. Revelio. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Valami chillingel, de lehet, hogy lent van az. We Gryffindors fight with honor. And here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Ezeket azért csak összeszedem, srácok. Grab a few of those cabbages. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Összeszedem, még később jól jöhet. Meg itt van még egy page. Tíz perceket minden zöldséghez. Az a Farmville, még a Facebook hőskorából. És mennyien nyomták azt a mindenit neki. Sú. Ó, eddig ezt nem láttam. Look at that. Well, Oh. they can get their mouths on. Mum saved her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little Ez egy elég erős növény. My kind of plants, not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Tehát akkor ezeket a növényeket még támadásra is lehet használni. Ez mennyire jó már? Nagyon-nagyon-nagyon szerteágazó a játék. Szinte már kezdek elveszni amúgy benne. Annyi minden van. Ezt sajnos nem tudom kinyitni. Fű, de nagy. Tehát több melegház van a melegházon belül. De jól néz ki. Üvegház, bocsánat. A melegház az más. Travian meg Teve Klub. Szia, Josefu! A Teve Klubom nekem is volt.
Meg hősemberem. Vagy ősember, bocsánat. Igen, elvesztem benne teljesen. Nagyon-nagyon szuper lett egyébként. Én nem is számítottam rá, hogy ez ilyen lesz. Ehhez képest még múlt héten ilyenkor még csak legyintettem rá, hogy majd meglátjuk, de hát ez... De tényleg nagyon jól sikerült. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Megtanultunk kertészkedni. Még van valami. Nézzük csak meg. Hát csak kilútalom már itt ezt, hogyha úgyis itt erre járunk. Nem vagy Harry Potteres, de nagyon kacérkodsz a megvételével. Én most így az első 4-5 óra elteltével simán tudom ajánlani. Szerintem jó lett. Ezt nem fogod megbánni. Ez most határozottan jól sikerült. Semmi olyan dolgot nem látok benne, tudom, ilyen buktató lenne, vagy unalmas, vagy olyan ezerszer látott dolog. Nyilván, ha ez nem egy Harry Potter játék lenne, akkor ez egy generic akciójáték, de ez egy Harry Potter játék, hely, szóval tök király. Nézzük csak a questeket. Potion Glass. Na, menjünk el még 1 órára. 2 órát le kell nyomni egy nap. Dolgoznak a multin? Nem tudom, hogy van-e annak szükségszerűsége, bárki tudja. Végül is az se lehet kifejezetten rossz, egy multi. Csak nagyon nehezen tudom magam elé képzelni a multiplayer dolgokat, bár hogyha online kópra gondolsz, mondjuk az nem lenne rossz. Oké. Modder csapat próbálja a multit. Akkor ahhoz majd még idő kell, de már nem olyan sok, ők elég gyorsan meg szoktak oldani mindent. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggen-Weld potion. Na. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggen-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. No. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggen-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. IGN nem van a cikk. Van belőle prototípus. A Skyrim multiplayer játék módján. Az mondjuk jó. Az állítólag jól sikerült. Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
És akkor ebben a kis mozsárban felapítottuk. One errant sneeze could be disastrous. Kavérnyolunk egy kicsit. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Nagyon jó, hogy a main missionben tanulunk meg kertészkedni például, meg ilyenek, tehát ez tök jó. Ez tök jó, hogy nem csak így tudjátok egy ilyen unalmas tutoriálban van eldugva, hogy kattints ide, menj ide, és akkor itt majd meglátod, és akkor hurrá. Nagyon jó. Igen, nagyon jól megcsináltak, hogy be kell menni az órákra. Miért akarod ezt tudni? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you prodigy with potions? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Hát nem ezt adta nekünk feladatként a professzor úr. Úgyhogy szerintem ez nem egy jó ötlet. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Jó, kihozzuk neked ezt a szart. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Revelio. Ebből baj lesz. Már most mindegy, felültünk erre a hintára. Revelio. Memorandum. 1875. Oké. Még a pénzét is ellopjuk, hát ez csodálatos kirándulás itt egyébként. Hol van ez a srác? Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. Nem veled kell beszélni. I wish he talked about it more. Gareth Weasley. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you Gareth Weasley finished. Csak nem rokona Ronnak. Mert ugyanúgy néz ki. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough.
Igen. Másodperc. És akkor erre komolyan várni kell? De jó, mert lehet látni kívülről, hogy kész van-e. Mi történik? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor again. Lehet, hogy jobb lett volna, nem segítünk neki. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Oh shit. Természetesen most elkaptak minket is. Tudtam, hogy nem kellett volna megszerezni. Igen, csak a Weasley családék ilyen vörhenyesek, úgyhogy szerintem ez kizárólag Ronnak a dédnagyapja lehet, vagy ők nagyapja. Nem tudom, hogy pontosan ő milyen státuszban van itt. I brewed an Adura's potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Természetesen rájött, szóval ne kezdjük el tagadni. Sajnálom. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, Ezt értékelte. I will say you've done well. I confess I was Értékelt, hogy bevallottuk. skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Okay. I think each of us has had enough excitement for one day. Revelio. Ez ennyi volt a Potion Class. És meg is vagyunk 10-es szintű, tehát akkor itt tudunk majd főzögetni. Ez defense-t ad. Ó, ez nem is rossz egyébként. For one in-game day. Ha. Ez nagyon jó tud lenni, hogyha éppen keresget az ember. Tök jó. Tök jó, nagyon tetszik. Ez is olyan szépen meg van csinálva ez a rész. Nézzétek már, mennyi részlet van itt össze-vissza. És úgy ilyenkor mindig olyan rosszul esik nekem, tudjátok, hogy a játékos csak úgy elszalad mellette, tehát egyszerűen nem tudsz vele betelni, hogy most így ezeket mindent megnézeges, de itt ilyen üstök, meg a falakon különböző figurák, stb., meg formák. Szegény fejlesztők annyit dolgoznak, én még csak itt átszaladok rajta, pedig próbálok mindent megnézni tényleg. Nem is a map kell nekem, hanem a quest. És most kéne nekem a map. Tehát akkor hol vagy te? Itt vagy. Főha. Hát jó messze vagy, hallod. De aztán jó sokat kell nekem menni. Na mindegy, akkor kezdjünk el menni arra. Úgyis van egy csomó minden, amit fel lehet fedezni, miközben futkározunk.
I really have made a mess of things. Ez micsoda? Egyik sem működik rajta, akkor ezen majd valamilyen másfajta mágiát kell használni. Cressida Bloom. Mi ez a jel amúgy? Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Fel volt írva a táblára egy csomó varázslat, erre is gondoltak, de jó, na például ez emelet elfutottam. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could Összeszedjük help if I neked. have the time. Oh, I'd very much Ez egy teljesen appreciate mellékes it. küldetés. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Oké. Oké. Megcsináljuk majd neki, de nem most. Ezekkel majd később foglalkozom. Gír. Nem gír. Hanem quest. Bocs. Ha leugrok, akkor ez... Jó. Majd ezeket tényleg fogom figyelgetni. Öregem, hogy ez mekkora, vagy mekkorának tűnik. Hatalmasnak tűnik az egész iskolának a területe. És ez még semmi, amit most látunk kb. Nem csak tűnik, az is. Hát remélem is, hallod. Most már azért tényleg kezdem érezni, hogy nagyon sok tartalom lesz a játékban, tekintve, hogy milyen nagyok a pályának a méretei. Moonstone. Fene tudja, mire jó, de azért csak összeszedem. Légyölő galóca. Ha? Tök jó, hogy leszedem és így széthullik. Ott a híd. Ott. Tök jó. És itt lényegében én most itt bányászok. Látjátok, még tudja hátrafelét is, ha errefelé néz. Tök jó. Sokáig el tudod vinni a térképet. Egyébként lesz majd valami hátas a játékban? Ez mount, vagy ilyesmi? Low. Vagy griff. Bármi. Ami megkönnyíti az utazást. Ezt nyugodtan elspoilerezhetitek. Erre azért kíváncsi vagyok. Oh shit. Itt volt nekem egy gyors utazási pont. De ezt miért nem láttam? Miért nem láttam én, hogy itt van ez a gyors utazási pont?
Seprő is, meg Mount is. De ha seprő lesz, akkor igazán lehetett volna Quidditch is. Nem srácok. Értem én, hogy a karakter megsérült, meg ezt értem, csak hogy értitek. Az egyik pre-order ajándék a hipogriff. Ez a krumpliknak van. Pre-order ajándék. Hát ez... Mink itt szaladozunk. Víz kicsit érdekesen néz ki, de most ebbe csak azért kötök már bele, hogy lehessen valami rosszat is mondani, de olyan, mint a kiöntött bitumin. Látjátok? De jó van, csak valamibe beleakadtam. Ennyi. Megyünk tovább, ez rossz indulatú volt. Meg lehet őket ölni? Meg hát. És dobkúst nem csak elesik szegény. És a csirke? Nem dobnak semmit az állatok. I should investigate. Te is megkaptad. Okay. Amikor esik az eső, a ruhád vizes lesz. Jó, ezt is vegyük be, mint pozitívumot. Már annyit marveleztem, hogy azt hittem, hogy az Amerika kapitány pajzs, de csak hasonlít rá. Itt nincsenek valami virágok, amiket össze lehet szedni? Ritkaságok? De. Ott vannak a gembák. Itt meg itt. Ez itt egy gyors utazási pont, ez meg itt egy zsák. Solar Protection. Ja, hozzád kell jönni, Csumi? Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here?
Most téged el egy mardekáros csaj, kérdezted, kell-e majd úszni? Stégen áll egy mardekáros csaj. Ő, aki ott van? Grace. Hello. Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. És mardekáros. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Oh. Might you be the one to help me? Persze. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid. Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. No. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Okay. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Lehet uszizni. Ez amúgy jó, hogy megcsináltak, hogy lehet benne úszni. Mert így nem az, vagy egy tök fölösleges tó van a semmi közepén. És tényleg úszkálhatunk bakker abban a tóban, amit láthattunk, meg olvashattunk egy csomószor. Ez azért a kemény vonalas tűzben edzett Harry Potter fanokat szerintem kikészíti. Igen. Vice City, tisztára. Mi is volt, amiben nem lehetett úszni? Ja, Red Dead Redemption 2, de ez de idegesítő volt, hogy mindig megfulladt a karakter. Nem is tudom, kitaláltak, hogy nem lehet úszni. Későbbekben is figyeld, és ingyél loot. Oké. Okay. Megvan az astrolabe. I should let Grace know that I found her family astrolabe.
Most nem lehet kiugrani a vízből, tehát nekünk kell partot érnünk. Oké, majd figyelgetem. Tedd el, ne add vissza. Lehet úszni benne, csak hamar elfeled sunyiba. Hát de mihez kezdjek vele? Ez mi? Revelio. They must have come this way. Think. They must have come this way. Think. Nem, én visszaadom. Visszaadom. I trust you didn't find the dive too terribly difficult. Hello, Grace. Milyen rossz indulatos, hogy a tedd el sunyiba. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? No várjál, meg is lehet ezt tartani. De srácok, ennek az astrolabe-nek van bármi értelme? Az, hogy most nálam van? Nem én akarok madarakat dobálni az erdőben. Pedig az biztos, hogy tök király lenne Amerika kapitány pajzsával. Van ennek értelme? Hogy megtartsam, srácok? Vagy hagyjuk? Adjuk vissza? Ja, meg se csináltad. Ja, hát... Lazy. Én visszaadtam. Visszaadom én is. I did. I hope it makes your father happy. It will. Akkor majd te ne add már vissza, annyi papa, és mondd el, hogy mi volt. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. Megcsinálod gyorsan? Helyes. Revelio. Annyira jók ezek a job complete felugrások. Nagyon tetszenek. Checkerboard blue. It's like a place right out of a storybook. But Mummy! Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Találtam egy kalapot. Nem is akármilyet. Hello? Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Gebola, köszönöm szépen, hogy benéztél. Minden jót neked. Szia! What do you have for sale? What can I help you with today? Ha, árul növényeket, ja, és megvenné tőlem a cuccaimat. Na várjál, akkor mindjárt eladunk neki cuccost. Méghozzá azt fogom csinálni, hogy először a gíremet felöltözünk. Azt mondja 21. Jó, vegyük fel akkor ezt a kesztyűt. Jó, ez ugyanaz. Nézzük az új sálat, az még 11-es szinten lesz jó, és szuperb. De tuti. Micsoda főzős köntös. 21 defense. És ezt lehet upgrade-elni is össze-vissza. Gondolom a legendary cuccokat ne adogassam el. Man. Ezt mindenképpen tartani fogjuk. Ez jól néz ki. Szia, Homer Simpson! Mi ez a balhé a játék körül? Nem tudok róla, Homer Simpson. Nagyon elfoglalt voltam a mai nap, és nem igazán tudtam gamer sajtót olvasni. És hogyha bárki tud a balhét a játék körül, akkor az írja le nyugodtan. Na és akkor mivel Exterion mondta, hogy figyeljek arra, hogy adjam el a cuccokat, mert véges a
Ezt nulláért veszi meg. Azért adom neki. No trouble selling this. Thank you. Legendary cuccot azért nem adok el szerintem. Na, már van 2000 vupi-upim. Lassan már totál gazdagba nyomjuk. És azt mondja, hogy van itt még egy chest itt. Imperiál. Várjál már. Imperiál. Ó, de jól néz ki ezt. Nyugodtan adhatod a legendary-ket is, de várjál, azokat nem lehet upgrade-elni, Angi papa? Nem is kell őket? Tehát ez nem kell szem előtt tartani? Most ezt küldi hadatra növelni gészatokat. Oké. Nagyon mély nyomokat hagyott benned ez a játék exterion, hogy így simán még a küldékre is emlékszel, ez tök durva. Mármint abból a szempontból, hogy ezt így el tudtad nálad érni, ez tök jó. Értem, Angi papa. Aranyvérű vagy. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a dox's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be De hülyén nézünk abba a kalapba, majd leveszem. Ezt a kalapot le kell venni. Azt hova elreptettük? De jól néz ki, ilyen gírem vajon lehet? Been a such a manner and so close to Hogwarts. What is that? Reparo. Levioso. Accio. Nem tudok fel. Revelio. Valamit ezzel lehet csinálni. Most mondja el. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Megtartottad, Angi papa? Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you.
chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallowsweet with... Megtartottam, megátkozott a csaj, hogy eltettem a családi erekjéket, de nem tudom semmire sem használni. Mindjárt levesszük ezt a kalapot, mert nagyon gázul néz ki. Illetve nem levesszük, csak csinálunk egy ilyet. Megmaradt a dolgok, mert a melléköltések is izgalmasak, és nem ilyen tucatölj meg 10 vatkan. Na, annak nagyon örülök. Annak nagyon örülök. This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here. Revelio. There's a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Igen. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Revelio. Solve Merlin's trial. Revelio. Gyanús nekem egyébként. Oh. Incendio. The flames make the pyre sink. Aha. Igen. Aha, meg kellett őket gyújtani. What a day! I can hardly believe it. Te is emlékszel a legtöbb dologra. Jó ez nekem a combatban. Vagy micsoda, jó ez nekem itt is. Nem kell nekem ide a fire. Auto-atakkolok én. Így is nagyon komoly DPS vagyok. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh. Oh, not precisely. Pajzsai egyenes arányban vannak a színkóddal.
You should Értem. feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Trials of Merlin. Aha. És ő el is teleportált. In our common room wants to talk to you. It's Eldritch Diggory. He used to be the Minister for Magic, I think. Akar velünk beszélni egy portré. 375 méterre van innen. Lehetséges, hogy akkor most kéne tényleg egy gyors utazást eszközölni, mert ez nagyon messze van. Hol is vagy te pontosan? Jaj. Igen. Onnan már nincs is messze, és ott egyébként útba is esne, aha, akkor oda kéne travelelni. Na és akkor most nekünk... Jó. Érdekes, hogy tehát egyébként én nem mondom azt, hogy nekem nem maradnak meg a küldetések, amikkel játszok. De lehet, hogy ha majd haladunk előre, akkor bennem is ugyanígy mélyebb nyomot hagynak a questek. Mert tehát nem azt mondom, hogy unalmasak a questek, de egyelőre tudod, ez a mennyi ide, gyere oda, mennyi ide, hozd vissza, ilyen questeket csináltam. Persze most ez sem volt rossz, csak ez is ez a menj oda, hozd ide quest, de ezekre sem nagyon akarok panaszkodni, mert végül is mindegyik mesél valamit, és ez jó. Tehát tényleg nem ez a 10 vaddisznó, és akkor csak úgy for no reason öld meg, tehát ez valóban így van. Ez már itt a játék legelején is ordít a játékról, hogy nem ezt kell csinálni. Jaj, de jól néz ki. Egészen különleges egyébként. Incendio. Mi a számok vannak rajta. Jó, fogalmam sincs, erre majd rájövünk. Híd elején van a sorrend. Mondja Exterion. A földön. Egy. Jó, hogy a háromszög az egy. Mert ez a háromszög. És ez pont az egyesen van, szuper. Oké, a kocka az a 3. Incendio. Nem látom. Ami meg volt kormolódva, most van 3-ason. A kör az 2. És akkor az abszolút háromszög. Ja, várjunk, nem jól csináltam. Nem jól csináltam. Ez 3. A kocka az 4. Igazad van. Igazad van, 3 vonalnak láttam. Igazad van.
És akkor az meg lesz 1. Hű, de jó a zene. És akkor itt le lehet menni a híd alá? Ó, micsoda kis extrákat tudunk itt meg. És itt a chest. És itt van több chest is. Bookstand. Ez what is it? Twilight Cloak. Na, ezt mindjárt megnézzük, ezt a Twilight Cloakot, hogy ez micsoda. Hát a jobb cloak, mint ami most van rajtam. Ó, de jó kockás. Zsír. Mondjuk defense-t ad, vagy offense-t ad, nem is kevéssel többet. De az tök jó. Megyek, tolom kicsit én is. Szia, Valveri, jó játékot neked. Exterion, te meg, ha jól tudom, akkor ilyenkor 12 órázol, azért tudod nézni a streamet. Ott, ha játszik, munkából streamet néz. Ez se kutya egyébként. Ez se kutya. De jól teszed egyébként. Vagy csak 8. Holnap lesz 12. Ja, ilyen 8-12, így vagy váltásokban? Ilyen páros napokon, mondjuk 12 páratlan napokon, meg 8. Csak mondtam most egy példát. Ezt nem lehet kinyitni, mert nincs lockpick. Nincs benne rendszer. Ja, gondolom akkor, ahogy beosztanak. Ez mi volt? Házi manó volt. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Jaj, ne, már megint kezdődik ez a hülye ajtózás. Az nagy volt múltkor, amit itt csináltam a tegnapi streamben. Hogy azt hittem 21-re kell kihozni, mint a Blackjacket, aztán kiderült, hogy dehogy. Hufflepuff Barrels. Már kaptál ruhát. Ő akar velünk beszélni. You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book and the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? How could a few pages of a book help her solve an old case? A boy disappeared with those pages, but they never found the body. A girl was convicted of his murder nonetheless. It seems those pages could exonerate her somehow. My great niece can tell you more.
Can you tell me more about your great niece? Cream of the crop when it comes to auras. A star pupil here, and then an exemplary servant to the ministry. And her spark hasn't diminished one bit in her retirement. She and I often chat about old cases and our glory days. No offense, but it's nice to get away from the students and converse with someone who's familiar with my legacy. When were you the Minister for Magic? Over 100 years ago. 1733 to 1747, to be precise. The stories I could tell you. Oh, didn't have the chance to do all that I could. I was in the midst of reforming Azkaban when my life was cut short by dragon pox. I was sneezing sparks to the bitter end. I shall go and see her right away. Brilliant. Háziban páncél is van. Suspect is your knack for hard work and her keen mind. Both mysteries may be solved sooner than you think. Lovag a kedvencem, aki táncolni próbál tanítani egy trollt. Na, erre meg kíváncsi leszek. ...1155 méterre van várjátok, ahhoz nem kéne gyalogolni viszont, map. Hogsmeade. Jaj, world map. Holy Jesus Christ, man. Hát hova kiküldtél? Oh my god. Ho. Akkor Hogsmeade-be kellene menni. Mondjuk úgy ide. Azzal nagyjából az útnak a felét le tudom vágni. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. 1 kilométerre elküldött bakker. Azért szignifikánsan közelebb vagyunk, de jól néz ki éjszaka ez a játék, de jó. Baromi jól néz ki. Jaj. Nagyon hangulatosak egyébként ezek az atmoszférikus effektek, amiket láttok, tehát a köd, az éjszaka, annak a különböző fényei egész egyszerűen jól néz ki. Meg harmonikusan együtt vannak a színek is, és tök jó, hogy a játék mer színeket használni, tehát nem minden ez a barnás, szürkés, sárgás. Kastélyban lumosszal, az jól néz ki. Majd megnézem. Hát az meg mi? Fel lehet robbantani a Spidert. Oké, majd ezt megnézzük egyszer. Ez is milyen jól néz ki. Ha! Hihetetlen, nagyon jól meg van csinálva. Látszik, hogy abszolút Harry Potter fanok dolgoztak rajta. This must be the place Minister Diggory mentioned. Here you are. I'm Revelio. pleased to see you took my advice. Ezt azért csak megnézzük. Visszatértem. Oké. 3 rupi. Nem fedeztük fel azt a gyorsutazási pontot, még azért gyorsan kimegyek.
Ide se kell már még egyszer elódalogni. Most egy teljesen másik házba jöttem be sajnos. Nem baj, itt is van Whoopi. This looks intriguing. Aha. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand Ide. in his disappearance. Revelio. Ott egy chest, még az gyorsan összeszedjük. Szia, Chris Hun! És 46 Whoopi. Meg még ott is van egy felvehető cucc? Aha. Revelio. Okay. Madam Thistlewood, I met your great uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw Drága Leon. after going to meet De a jól girl mondod, named Chris Hun, Anne. csak én hívom They Whoopi-nak. never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? Ő tépte ki, aki beköpött minket. Yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Azkaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. Mm-hmm. What a horrible story. If you think I can help, I'll come with you. This is wonderful news. You are to be commended for your kindness and bravery. Fortunately, being a retired aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. Na, erre még kíváncsi vagyok. Can you tell me more about Apollonia Black? Wretched, vindictive girl, that one. Apollonia claimed that Anne threatened to kill the boy after he broke her heart. The Black family's power over certain people in the ministry, along with the fact that Anne is Muggle-born, sealed her fate. Mm-hmm. I'd like to know more about Anne. That poor soul never was the brightest girl, and that lack of wit proved to be her undoing. I half suspect Jackdaw and Apollonia were merely toying with her. Who could have known he'd end up dead? She's not held up well in Azkaban. In some ways, she blames me for not proving her innocence. I'd like to clear her name if we can. Hmm. You said Jackdaw's ghost appeared briefly, then vanished. Where do you think he went? I have no idea. Evidently, he was always a bit restless, going on and on about adventure. If I had to guess, Köszönöm, Mangi papa, hogy benéztél, minden jót neked, szia! on the other side of the globe by now.
Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. Wow, és komolyan megcsinálták. Na. Ó, egy nyuszi. That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. Okay. Do keep your wits about you. I never thought I'd see the inside of Azkaban for myself. Nasty dementors. Not even I could convince the ministry to send them off. There's no need for such. De jól néz ki. És ott vannak a foglyok. Itt nem tudok semmilyen skillt használni, csak követni tudom. Itt megbolondult mágusok sorba. Little of what you should know at Hogwarts. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. És akkor be lehet nézni egy cellába, ami így néz ki. Hú. Hát igen, itt az Azkabanban nem annyira jó lenni. Az biztos. School's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience. Ja, Speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. Are you saying that the missing pages are in a cave near Upper Hogsfield? Hogsfield, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look, can't hurt to look. Go find the pages from your book. Ellen, know you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne? No. Oh shit. Mi a franc? És akkor most ez megölte? Nem. Oh, the cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get... But Madam Thistlewood, All right. I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. Fú, az komoly. A fele gondolta volna, hogy ő meg is támadja. Még azt akartam megnézni, hogy ez a quest, várjunk, ez hogy indult el? Most hirtelen nekem nincs is meg, hogy itt most miért vagyunk. Várjunk egy pillanatot.
Külön már nem írja le nekem. Mindegy, most hirtelen nem emlékeztem, hogy kerültünk ide, de hogy is... Ja, persze, az a festmény küldött ide. Oké, most már akkor megvan. Jó, akkor viszont én itt nyomok szerintem egy mentést. És megköszönöm nagyon szépen nektek a figyelmet, srácok. Innen fogjuk holnap folytatni. Ma ez csak egy ilyen keddi random stream. Holnap pedig folytatjuk majd egy hosszabb streammel. Köszönöm szépen nektek a figyelmet. Legyetek jók, ha tudtok. Holnap este találkozunk. Sziasztok, srácok, jó éjszakát, minden jót!